Sziasztok! Ma a Falling Sun parancsot szeretném bemutatni. Nem laggulnak ennyire. Jó, nyugodjon le. Ó, nem a laggolni, bocsátok. Egyszerűen gyavakat még én sem láttam. Na, ezt egy kicsi minden. Jó. Még lássátok, ez is tudom. Jó, de minden leállítom ezeket a sokat. Sok szart. Megpróbálok valahogy elvenni. Vagy egyszerűen klipni. Jó. Szerintem akkor csinálok egy új lágot. Creative. Donne. Creative. Na jó. Jaj, itt a kis világunk. Most egy kis lag lesz. Oké. Már csak. Most minden. Lesz peaceful. Within settings. Oké. Jó. Itten belül kommandot. Jó, itt is van. Akkor beírjuk ezt. Na, beírod, nem? Jó, itt van. Így. Most, hogyha ezt beírjuk, és adunk neki gyors jelet, meg a parancsot megtaláljátok a leírásban, szóval. Jó lesz az. Így, ide. De nektek ez nagyon lassú, akkor van még egy módszer rá. Annak is a parancsát meg fogjátok találni. És mi lakolok? Összesen menjük a lakolok. Így. Na, így. És mindjárt meglássátok az a kis szerkezetben képes. Kicsit hátrébb megyek. És akkor így dobálja így a blokkokat, mindjárt meglássátok. Per game rule. Command and code blocks. Oké. És ez így jó. És akkor... Ja. És... False. Jó. Ma már is nem rakunk annyira. Addig leállítom. Ja. És ez a... Itten ezt átírjátok, amire akarjátok, mondjuk akkor legyen 57 a gyémánt írja. És hogyha most így, na akkor gyémántokat. Szóval na. Jó, így már nem is. Hátrébb megy. Ott egy ilyen kicsit építette, hogy csinál. Ezt beírjátok. 0 0 0 0 0. És ilyenkor az... Jó, fel már leseteszi a blokkot. Leteszitek, akkor elkapjátok. No, akkor így is. Per... Titul... False. Oké. Na jó, így. És akkor, hogyha ezt beírjátok, és most így. Hogyha egyest, akkor így. Jó, 1, 2, 3, egy blokka, és semmivel sem magasabban légyen, semmivel sem messzebb, és közelebb is rakja. Mondjuk, hogyha ide is írok egy egyet, akkor, hát azt hiszem ide. Igen, akkor igazság szerint egyre félként rakja. Nem. Akkor, igen, mert ez a mennyivel kicsi magasabb, mondjuk, hogy ezt átírnánk ilyen
9-re, akkor kicsit meglátássátok, hogy magasabban száll. Várjál, így ide. Hátra, mondom hátra. Így. Akkor hátrébb is rakja a dolgokat. Mint lássátok. Így áll. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. És akkor 9-re messze rakja el, egy blokk magasan. Vagy arra akarunk. Egy blokk magasan. És normál meg. Ha ezt átírom egyre, akkor meg azt hiszem egy blokk magasabb. Igen, egy blokk magasra rakja. Ja, jep. De most már. Ez túl sok nulla. Ez itten azt a 10-eset nem nagyon bírja. A Minecraft. Igen, ez így előre, hátra, jobbra-balra, és akkor így bírtok vele játszani. Meg akkor bemutatnám Na, igen, hogy így gyors legyen az a... Nem, Isten. Summon. Így. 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 406. 2 pont. Let's ezt beírjuk, és akkor megnézzük, merre rakja bármit itt van az. Redstone block, 01 destroy. Ja, akkor biztos itt van. Nem. Akkor mindegy, akkor ezt most nem tudom. Még van ez a particle. Végigírni azt a helyzetedet. Így. Nem. Ja, igen. Várj, ez spawn points. Spawn point. Most mi a bajok, hogy adja ide az első? Spawn point. Jó, akkor most ezt láthassátok. A particle mondjuk akkor legyen mob spill és akkor beírjuk azt a mínusz 5, 15, 15, 4, 601, 601. Jó, aztán 0, 1, 0.0, és 200. Na, és akkor ezt így megismételi. Mondjuk, hogy ezt így írkálom sokszor, mint hogyha trollkodnál anyának. Hú, figyelj. Akkor így. Jó. És ezt meg lehet oldani egy ilyen komandblokkal. Nem ezt tudjuk. És hogy kiemásítok Shift és a baloldali háromszöget, vagy azt a nyilat. Nyomjátok. Ctrl C. Jó. Enter. Ide bemásoljátok. Ctrl V. Jó. És aztán akkor pillanat. Akkor most gyors egy vágás lesz. Aztán folytassuk tovább. Na. Sziasztok. Na, akkor folytassuk is. Itt vagyunk. Akkor ez igen. Ez kell végni. Setblock nem summon volt, a setblock. Ilyen kokac, Minecraft, Redstone block, 0, destroy. Ezt is megtaláljátok a lényegben, azt hiszem oda fogja rakni, nem? Akkor alatt a görög, és a görgőt benyomjátok akkor így. És benne lesz az a command. Jó. Ide. Kar. Mindig. És akkor így lássátok, csak ez így akkor. Belakulok mind a... Hol van? És mondjuk, hogy ezt átírnám. Ha nem lenne akkor lakom. Jó, akkor lerombolom, sikerül. Na, sikerül vagy nem?
Ja,